brutálisan jobban nézzetek, mint ennyi futás után szoktam. Dolgozik a Reaper nagyon. Kis keksz, és szép reggelt kívánok mindenkinek! Az előbb írt Vince barátom, hogy van egy ötlete, és izítsam a kamerát, de nem tudom, hogy arra gondolt, hogy a forgatásra, vagy pedig arra, hogy kíváncsi a reakciómra, ezért most fölhívom, és ez mindjárt ki fog derülni, és kihangosítom. Hello. Jó reggelt, Vince! Izítottam a kamerát, nem tudom, hogy holnapra gondoltál, vagy a reakciómat akarod fölvenni, de megy is ki vagy hangosítva. Jó reggelt, Vince! Azt találtam ki, hogy megnéznénk, hogy felvennének-e téged a francia idegen légióba. Utazunk, vagy pszichiáterhez viszel, vagy mi a konkrétum? Egyik se a pszichiáter kidobna, úgyhogy arra gondoltam, hogy egy erőnléti tesztet csekkolnánk, és mivel a múltkor úgy is magánykodtál nekem, hogy van egy faszarépered, ezért arra gondoltam, hogy közben, a feladatok közben meg kéne enned belőle egy pár darabot. Oké. Jó, figyelj, egy Reaperem még van, úgyhogy ezt el örömmel bedobom. Jó, figyelj, nem is húzom tovább a felvételt, holnap 3-kor találkozunk a Mamutnál, a többit meg megbeszéljük üzenetben, oké? Okidoki, akkor holnap 3 Mamut. Oké, közi, csöcső. Csöcső. Zseniális. Ezek szerint akkor lássuk, hogy fölvesznek az idegen légióba, hogy fölvennének-e pontosabban az idegen légióba úgy, hogy be vagyok reaperezve vagy sem. Holnap folytatjuk. One day later. Itt is vagyok, Szava Vince. Arra gondoltam, hogy ha már a Mamutnál találkozunk, akkor ugorjunk be a Bambába kajálni, hogy fölkészüljek a kihívásra. Amivel egyébként van egy aprócska probléma, de ezt inkább burgerezés közben elmondom, úgyhogy haladjunk. Amíg megjön a hamburger, elmondom a dilemmámat. Az ugye megvan, hogy szupererős paprikát meg challenger-t csak jól lakottan fogyasztunk. Ezért is vagyunk most itt. De ezek általában nem szoktak együtt járni testmozgással. Most viszont egy fizikai felmérőt kell megcsinálnom, ami azt jelenti, hogy úgy kell belőnöm a kaját és az időt is, hogy az felmérő alatt sem a kaja nem jön vissza, sem a chili nem fog beütni. Úgy gondolom, hogy alapvetően elég jó rutinnal rendelkezem ezeknek az összeszervezésében, nem sportolással. Egy kicsit aggódok, hogy nehogy pórul járjak, hogy őszinte legyek, de hát mindig kell valami extra izgalom. Bakker, én bekajáltam. Lássuk ezt a felmérőt. Na jó. Francia idegen légió egy elit alakulat, ami különböző országokban vagy háborús helyekben való bevetésre alkalmaznak. Készen vagy erre, Erike? Yes, sir! Itt túlkajáltam magam. Még nem tudok edzeni. Aha. De itt lehet csinálni mindent. Itt van mászókötél. És de Erike, szerinted a francia idegen légióban, hogy megvárják, nem tudom, mondjuk az ellenséges csapatok megvárják azt, hogy miután te rekajáltad magad utána, te pihikéz? Hát miért? Te hogy gondolod? Ez a minimum, hogy megvárják. Helyszín adott, viszont rohadtul tele vagyok, nem sikerült belőni. Nagyon félek tőle, hogy ebből rókamóka lesz. De mutatom az izgalmat. Gyors átöltözök, aztán meglátjuk, hogy ebből mi lesz. Elég gyors voltam? Akkor menjünk. Az internet szerint 4 különböző feladatot kell teljesítenem. Van egy, nem tudom, hogy kell kimondani a nevét sajnos, Lückleger teszt, talán, ha jól mondom, ez egy ritmusos futás, 20 méteres távokon kell oda-vissza csinálni. Ennek van egy körpályás verziója is, de itt a felmérésben 20 méter oda-vissza, ez amúgy a nehezebb. Kell húzózkodni minimum 4-et, kicsit ilyen vízkategóriának érzek, de majd meglátjuk. Aztán van 5 méteres kötélmászás, van egy kötelünk, ami szerintem nincs meg 5 méter, legrosszabb esetben 2-szer fölmegyek rajta. Lehet lábbal és láb nélkül, illetve van 40 felülés, és ennyi.
Mivel a különböző oldalak különböző sorrendben sorolják fel a feladatokat, ezért úgy döntöttem, hogy először a húzóckodás lesz, aztán a felülés, aztán a kötélmászás, és utána fogok futni. A paprikákat illetően pedig minden feladat előtt eszek egy falatot a paprikából, nem az egészet eszem, meg annak az ég egy világon sem értelme, nem rosszul akarok lenni, hanem azt szeretném, hogy miközben végig csíp a szám, emelkedett a pulzusom és nehezedik a légzésem, úgy hogyan tudok teljesíteni. További érdekességnek meg úgy gondoltam, hogy le kéne csekkolni, mennyi kalóriát fogok ezzel elégetni. Mivel ez nem egy chili challenge, ezért természetesen menet közben ihatok, viszont a víz ugye nem segít a chilin, szóval ez igazából egy további szivatás nekem menet közben, de most iszok előre. Reaperrel kezdek, ha bármilyen probléma lenne, még mindig itt van a moruga. Ezt pedig a négy gyakorlathoz megpróbálom négy fele beosztni, tehát nem egybe eszem meg, mert nem a gyomorgörcs a lényeg, hanem az, hogy végig fájjon. Készen állsz, Vince, Vince? Riki vagyok, és ez itt a chili vonat. Mindjárt megjön az ereje. Minimum négyet kell, szerintem egy 5-6-ot biztosan húzózkodok. Oké, ez a lenyelés a legrosszabb rész, ott mindig kaparja a torkom, aztán jó. Mi meg az abból elkezdem. Hú. Csíp. Csíp és fáj, de a húzózkodás része az megvan. Itt nem zavart be a chili egyáltalán, eddig jó. A legjobban egyébként a futástól félek, a chili nélkül is, nem hogy a chilivel, mert azért így kapkodni majd a levegőt, hogy közben lángol az arcom. A második kör, még mindig Rike vagyok, és ez változatlanul a chili vonat. Jó, szétrágom, megjáratom, 40 felülés, bakker. Let's go! Jó, ez jó lesz. Jó, csípni csíp, azzal nincsen gond, ez már ez elkezdett belendülni vadul, úgyhogy 40 felülés. Fú, nagyon csíp. 10. Megvan 40, ez most rendesen... Hú! Nézd meg a szemem. Valaki azt mondaná, hogy nem csíp. De! Olyan szinten lángol az arcom. Nem tudom, kell ennem még csilit a következő feladat előtt. A Vince segít nekem a telefonjával lemérni a kötelet, hogy megközelítőleg azért tudjuk, hogy az 5 méterből ez mennyi. Tehát majdnem 4 méter, az azt jelenti, hogy egyszer kell teljesen fölmásznom, meg egyszer egy kicsit. Jó ötlet volt, hogy nem kell több csili, de minden feladat előtt azért... azért illik. Különben úgy érezném magam, hogy elcsaltam. Fú! Továbbra sem szeretem az ízét. Na, menjünk a kötélhez, mindjárt bevadul. Külön öröm. Nem tudok lábbal segíteni a kezdésnél, plusz nem nagyon van átmérője ennek a kötélnek, macera lesz fogni. És tériszonyos vagyok. Csapassuk. Igen, mert még egyet. Nem kapok levegőt. Beakadt az ujjam a kötélbe. Majdnem eltörtem. Nézd meg, látszik az ujjamon, hogy hol akad bele a kötél, mi fordította ki. Látod? Uh-huh. Ott tépte meg az ujjam, és így... de miért csinálom ezt? Mit mondanák erre a légióba, Vince? Szegény Rike, hogy takarodj el, folytasd. Hát ez, erre van egy francia szó, a rinja. Akkor menjünk a következő feladatra, hanem. Futóteszt, lemértük a 20 métert, ez a vonal, amit ezzel a bójával jelöltünk, illetve van egy másik bója, másik vonalnál.
A leírás szerint nekem mindig sípszó előtt vagy sípszóra egy lábbal át kell lépnem a vonalat, és a sípszóra kell elindulnom, nem pedig a sípszó előtt a következőre. Az internet szerint egyébként az oda-vissza futásos a nehezebb, a könnyebb, a körpályás. Viszont a légióban is ezt mérik, nem pedig körpályán, úgyhogy természetesen én is így fogom csinálni. Utolsó teszt, a futás. Szerencsére nap is elkezdett lemenni, sőt a szőnyegek is elkezdtek minket megzobálni, úgyhogy belehúzok. A felvételi leírás szerint elvileg 7 lépcsőnyit kell megcsinálni, ami ha minden igaz 7 percet jelent, percenként fog gyorsulni az idő. Elvileg 0,5 km/h sebességekkel kell nekem mindig gyorsabbnak lennem, és minimum 7 kört megcsinálnom, úgyhogy ez a maradék Reaperben nem lesz. Onnantól kezdve, hogyha ez megköhögtet, bármi majré van útközben, az mind kőkemény hátráltat, úgyhogy nagyon kíváncsi, hogy ez hogy fog sikerülni, illetve hogy hogy fogja bírni a hasam, mert egyébként a 3/4 Reaper és a nagy burger azért az elkezdte meghozni a hatását. Na de mindegy, Rike vagyok, és ez itt a Chili vonat utolsó tesztje. Meg kis magdara van a fogamom, a nyelvemen. Én elkezdem a futást, úgyis meg fog jönni menet közben az erejem, minimum 7 percet kell teljesítenem. Sőt, ez már elkezdett csípni, a menet közben teljesen be fog vadulni. De mert lemegy a nap, készen állok. 5, 4, 3, 2, 1. Ez van, elvéreztem, nincs mit tenni, de réperezve biztosan nem bennének fel az idegen légióba, és az is biztos, hogy a kaja réper sportolás arány időbeosztás rutinom az nulla, nincs. Ezt ennél jobban kéne azért gyakorolnom, hogy menjen. De ha te úgy érzed, hogy neked réperezve jobban menne, akkor tenyereire a felfelálló hüvelykújra, úgy érzed, hogy réperrel sem menne, akkor meg iratkozz fel, vagy hogyha egyik se, akkor is iratkozz fel és tenyereire a felfelálló hüvelykújra, hogy lehessen jövő héten is videó. Köszönöm szépen, ha ideig eljutottál. Nagy király vagy, egy hét múlva találkozunk. Öpa! Hát minden estül várakozással együtt majdnem 500 kalóriát égettem aktívan. Ugye voltak azért átállások, kis extra rákészülés, stb. Hát nem rossz egy kis mai edzésnek, minimál edzésnek azért jó. Hát.